Sziasztok, én Creeper vagyok, és megint itt vagyok a Counter-Strike 1.6-ba a harmadik résszel. Harmadik rész. És szerintem negyedik vagy ötödikben már tényleg a szakóval fogunk játszani. És a Battlefield-be is. Na hol vagytok ti céték? Megint terrorista vagyok, és ez nem zombi szerver. Ja, és közben szeretnék kérdezni valamit. Az, hogy tudjátok, van a YouTube csatornánk, és hogy lehet azt beállítani, hogy legyen kiemelt videónk, és azt mindenkinek kezdésből mutassa, ha rákattintson a csatornánkra. Majd írjátok kommentekbe. Haj, az CT vagy nem. És szerintem vagy 20, vagy annál is több rész lesz a, hogy hívják, hát ebből a Counter-Strike-ból. Na, győztünk, gyönyörű, te győzelem, te győzelem. Na, most sem haltam meg ebbe a menetbe. És szerintem Call of Duty-ról is fogok single player végignyomásáról is videót csinálni. Ajaj. Hoppá. Na, én is meghaltam. Sajnos. Aj. A gépe meg olyan lassan tesz fel 10 percnél, vagy 6 percnél több fel videót, vagy 10 percnél több videót. Olyan lassan tesz fel, aj. De Minecraftból amúgy sokan mondják, hogy ne csináljak arról a videót, meg egy ember mondta eddig nekem, na mindegy, hogy elég magyar ember foglalkozik vele. Jó, hát még szerintem a single player végignyomok, és pár szervert megmutatok Minecraftval, és több videót arról nem csinálok, csak még lehet Asakóval még. Mert ugye, amit mondtam, ő a tesóm Asakó, és most épp egy táborban van. Na. Jaj! Na, meg is haltam, de béna vagyok, ugye? Aj. Annyira utálom, ahol nem lehet újraéleni azokat a szervereket. Hogyha tudtok olyan szervereket, amiben újra lehet éledni, akkor linkelj, vagy igen, akkor a IP-t írjátok már, légy szíves. Aj. Aj. Nyom, nyom, nyom. És lesz kérdez, felelek videóm is, meg még stb. Oj, mikor lesz már vége? Vagy mikor életetek már újra? Ja, és mint láttátok azt a kis, hát nem videóm, kis előzetes dolgot, hogy milyen lesz az introm, és léci már Sony Vegasról is dobjátok egy linket, ahol le lehet tölteni a Sony Vegas Pro-t. És akkor lesz hogy hívják, introm, és az nektek is jobb lesz. Haj. Most nem akarok bénáskodni, hoppá, hú. Sniperrel, hogy lekaszáltak, hanem én is béna vagyok most. Nagyon is. Ja, és én amúgy csináltam egy Battlefield Heroes
nevezetű videót, és azt a videó 21 perces lett, és alig akarja feltenni, most teszi fel a gépem. Jaj, azért akarok rövid videókat, de hogyha lesz új gépem, akkor simán lehet hosszú videó. Hogyha hallotok valami hangot, az lesz, hogy fingok egy jó nagyot. De jó esett. Na, vesztettünk. Új pálya? Na, yes. Na mindig csak ezt mutassam, ugye? De jó zene, ti nem halljátok, mert videózok, de nagyon zsír. Na, mindig ezt a pályát tudja mutatni. Nem. Na. Zombiszeróba jó voltam. Wow! Na. Meg is öltek megint. Én mindig más szervereket fogok bemutatni, lehet, hogyha majd találok újraéledő szerót is bemutatok, meg ilyen. Aj. Még egy halált végig nyomok. De bele fogok jönni, nyugalom emberek, nem kell izgulnotok. Aj, Istenem. Aj. Ó, úristen, mikor lesz már vége? Na. Végre. 5-ös az milyen fegyver? Remélem jó. Ez ugyanaz a szerver, amit máskor mutattam be, nem áll. Hoppá, én lemegyek. Na, jó van, itt is megdöglöttem. Na, köszönök is el, csőszök, és dobjátok linket a Sony Vegas Pro 1.0-ról. Csősztök, Creeper voltam, és like és subscribe. Hű, a Szakó a testvérem, ne feledjétek.